Jézus Krisztus születése így történt. Anyja, Mária jegyese volt Józsefnek. Mielőtt azonban egybe keltek volna, kitűnt, hogy Mária gyermeket fogant mélyében a Szentlélektől. A férje József igaz ember volt. Nem akarta őt megszégyeníteni, ezért úgy határozott, hogy titokban bocsátja el. Míg ezen töprengett, megjelent neki álmában az úrangyala, és így szólt: József, Dávid fia, ne félj attól, hogy feleségül vedd Máriát, mert a benne fogant élet a Szentlélektől van. Fia születik majd, akit Jézusnak nevezel, mert ő váltja meg népét bűneitől. Mindez pedig azért történt, hogy beteljesedjék, amit az Úr a próféta által mondott: íme a szűz gyermeket fogan és fiút szül, és az Emmanuel nevet adják neki, ami azt jelenti, velünk az Isten. Ezek az evangélium igény. Krisztusban, kedves testvérek! Nagyon érdekes mind a két szentírási rész, amit felolvastunk. Mert hogy mind a kettőben igazából lehetőségekről van szó. Lehetőségekről. Nagyon sokszor magát a tényt szoktuk kiemelni, hogy egy angyal hírül adja nem csak Máriának, hanem Józsefnek és Jézus születését, és azt, hogy honnan is származik a gyermek. És kevésbé gondolunk bele abba, hogy Józsefnek lehetőségei voltak. Azt írja az evangélista, hogy töprengett József. Vagyis gondolkozott azon, hogy mégis mit kellene, hogy tegyen. Mit tegyen? Elbocsássa Máriát? Vagy pedig követelje meg a törvény szavát, amihez egyébként joga lett volna, mert a mózesi törvények leírták, hogy meg kell követni. De közben szerette Máriát, és nem akarta a halálát. De hogyha nem teszi meg, akkor az emberek, akik ugyanúgy ismerték a törvényeket, mint ő, mit fognak szólni? És amikor így töprengett a lehetősége, akkor jött az isteni segítség. Akkor lépett közbe az Isten. De előbb Józsefnek el kellett gondolkoznia azon, hogy mégis mit tegyen, milyen lehetőségei vannak. És
és ezt a mozzanatot előszeretettel hagyjuk ki az elmélkedéseinkből. Nagyon sokszor tényleg úgy gondolkodunk, hogy ott volt József, rögtön jött egy isteni sugallat. De nem. Neki is kellett dolgoznia, úgymond. Oda kellett tennie magát. Mindazt, amit ő meg tudott tenni, vagyis, hogy elkezdett gondolkodni azon, hogy mit tegyen. És kedves testvérek, nagyon sokszor vagyunk így ezzel mi is. Szembe találjuk magunkat egy helyzettel, egy szituációval, és mi is rögtön várjuk az isteni beavatkozást. És nem igazán kezdünk el gondolkodni azon, hogy mi mit tehetünk, milyen lehetőségeink van. És az az evangéliumi rész, ez picit arra kell, hogy indítson bennünket, hogy ne rögtön kapásból várjuk az isteni segítséget, hanem tegyük oda magunkat. És nyilván fogunk segítséget kapni, mint ahogy József is kapott. Lehet, hogy nem úgy, hogy álmunkban egy angyal jelenik meg, és elmondja azt, hogy mit tegyünk konkrétan, de érezni fogjuk azt, hogy merre vezet bennünket Isten. József elgondolkodott, és nekünk is így kell tenni. Kedves testvérek, és itt kapcsolódik ehhez az evangéliumi részhez Pál apostolnak a rómaiakhoz írt levele, mert hogy ő azt írja, hogy akiket erre rendelt, azokat meg is hívta, akiket meghívott, igazzá tett, akiket igazzá tett, azokat meg is dicsőítette. Kedves testvérek, ebben az egy mondatban ott van az, hogy meghívást kaptunk a keresztény életre, meghívást kaptunk arra, hogy a mindennapokban megvalósítsuk Jézus tanítását, de ugyanakkor ehhez a megvalósításhoz segítséget is kapunk. Segítséget kapunk, nem kell egyedül megtennünk a lehetetlent. Sőt, nem is a lehetetlent kell, hogy megtegyük, hanem csupán azt, amire képesek vagyunk. De ehhez kapunk isteni segítséget. Úgy, ahogy József is kapott segítséget. Megtette azt, ami ott ő akkor megtehetett. Elgondolkozott azon, hogy milyen lehetőségei vannak. Még nem találta meg a megoldást, a jó megoldást, bár említi, hogy elhatározta, hogy majd titokban bocsátja el, de még nem jutott oda, hogy megvalósítsa. Talált valamiféle köztes utat,
de a jó megoldást, a helyes utat Isten mutatta meg számára. És ugyanígy, amikor mi keresztényként a világban élünk, mozgunk és vagyunk, és a hétköznapok során mindenféle hatások érnek bennünket, akkor egyszerűen csupán rá kell tekintenünk arra, hogy milyen lehetőségeink vannak. Mit kell, hogy tegyünk. És utána, ha mi megtettük a magunk részét, akkor az Isten is segíteni fog bennünket. Nekem milyen lehetőségeim van? Konkrétan. Abban az élethelyzetben, amiben élek, ahol vagyok, a munkámban, az otthonomban, a családomban, milyen lehetőségeim vannak. De nem csupán az emberekkel való kapcsolatomban kell elgondolkoznom azon, hogy milyen lehetőségeim vannak, hanem az Istennel való kapcsolatomban is el kell, hogy gondolkozzak azon, hogy milyen lehetőségeim vannak. Milyen imád közül választhatok? Hogyan imádkozom? Mikor imádkozom? Nagyon sokszor eljövünk a templomba, és várjuk a csodát. Minden további nélkül. De a személyes Isten kapcsolatomban vajon milyen lehetőségeim van? Hogyan próbálok a templom küszöbén kívül én Jézussal kapcsolatban maradni? Milyen eszközök, lehetőségek vannak a kezemben? Ezen érdemes elgondolkoznunk. Kedves testvérek, lehet, hogy nem találjuk meg rögtön elsőre a legjobb megoldást, de gondoljunk csak vissza az evangéliumra, ahol József is gondolkodott, töprengett, kiválasztott egy köztes megoldást, és akkor kapta az isteni segítséget, amikor ő a saját részét oda tette. És ugyanígy nekünk is akkor fog jönni az isteni segítség, amikor már a mi saját emberi dolgunkat, azt, ami emberi erőnkből kikelik, azt oda tettük. Milyen lehetőségeim vannak? Milyen lehetőségeim vannak a társaimmal, az emberekkel kapcsolatban? És milyen lehetőségeim vannak a személyes Isten kapcsolatomban? Ezen gondolkozzunk el, kedves testvérek, a mai ünnepen.